Na hellóztuk, én GitPvP6 vagyok, és itt vagyunk egy olyan videóval, amiben ezt a Dust Clan Cségó magyar közösségi oldalt fogom bemutatni, nincs sok rajta sok minden. Ez az én oldalam, ezt én csináltam. Elkezdtem cségózni, megvettem, és akkor csináltam is egy klánt. Ez a klán arról fog, ez a Facebook, csináltam egy klánt is, mint látjátok. Szóval itt van. Vannak különböző rangok ebbe a, hogy mondjam, ebbe a klánba. Vannak parancsnok, az a legmagasabb rang. Utána van a Commander, az a második legjobb, utána a VIP, és utána a Soldier, az a rendes katona. Hát VIP nem kell, hogy azt gondolom mindenki tudja azni. És alapból aki belép a klánba, az alapból Soldier lesz, azaz katona. És ki kell írni a neve elé ezt a Dust Clan, meg a nevét, a nevét, meg hogy hogy milyen rangja is van ebbe a klánba. És itt van ez a Facebook kis oldal, nagyjából arról szól, hogy itt lesz neki, meg lesz írva 1v1-ek, és akkor úgy lehet rangot lépegetni, meg hogyha mondjuk Cségóban érsz egy rangot, mondjuk Silver 3-ról átmész Silver 4-re, szóval mondjuk Silverről átmész Nova 1-be, akkor mondjuk nem Soldier leszel, hanem mondjuk VIP. Commander Nova 3-tól lehet lenni, szóval megvan a Nova 3-as rang, akkor lehet Commander, az az én helyettesem. Ha én nem vagyok, akkor neked is annyit ér az ítélet, persze kirúgni nem rúghatsz ki, csak én rúghatok ki. Itt aztán meghirdetve ilyen videók, ilyen közös videózások, ilyen közös játékok, ilyen csinálok ilyen csoport, és akkor ott játszunk közösen. Szóval eddig nincs sok kiírva, csak ez hogy beraknom profilképet. Hát szerintem mindent elmondtam, amit érdemes tudni. Játszik pár barátom Cségóval, mert őket is hívom meg ebből a klánba, hogy hát van kedvük, és akkor már ezzel is így gyarapodunk. Szóval nagyjából ennyi is lett volna ez a kis videó. Én GitPvP6 voltam, hellóztok!